Mehet. Ami most alul van, igen. Tűz. Hú, de meleg van, bazd meg. Meleg lett. Résmire le lett húzva. Tűz. Itt nem kell fék. Simán áttűzöd. Közel sem csinál futóműve, mint a... Nyugodtan mehetsz a rázóra. Jó. Igen. Visszajön. Faszba. Zseni. Itt kell elrontani. Igen, amúgy, hogy itt jól be tudjál menni. Ez király. Majdnem sok volt. Aha. Jó, ez nagyon kellemesen megy. Nem kemény. Fék is kurva jó. Hát, kell vele másolni. De jó, megfogja. Nagyon jó lett ez a futómű. Feljebb lett híve izéje. Keménység elő. Borzasztó jó érzés. Neked is valami egészséges van benne. Vagy neked? Kevésnej. Kurva jó. Az egész. Kicsi, agilis. Ez ide való, bazd meg. Teljesen jól néz amúgy. Mindenkit megbaszok. Csak te vagy a pályán. Ez magán. Félnek. Jó van, ennek is könnyű a picsája. Jó, a vezetés a pikát azért csak megtanultam, hogy könnyül el. Féked mennyire fogy amúgy? Mennyire érzed, hogy már kevésbé fog itt például? Nem olyan mész? 3 évig volt a Valeo betét, meg ezért van fönn Zimmermann tárcsa. Hát jó, de melegedés szempontjából. Vincent tisztelt. Ja, neked is pont 2-3 között van, ahol jó lenne végig. A vizének jobb az áttétele. Ugye nem mire vált. És ugye a izé rámegy. Minek a váltója? Nem, a Punto 2 Sportingé az idésváltó. Ugye abból van 6 gombik. Annak izésebb a váltója. Amúgy ebben a kanyarban nagyon sok van még. De nyilván te se határon akarsz menni. Korán fékezel. A izébe ott a... Tök jó kigyorsítása, az meg kurva jó. Ahol
ott az első nagy kanyar a sikán után. És érezted, de Mert itt kurvára érezni, hogy azért van fék, azt ott is simán beadhatod, most már gumi is érezni, hogy melegszik. Ezért érezted a fut, amikor elpattogott az autó, akkor ezért fordulat. Igen, igen. Ez tökéletes. Ha itt kéne fékezni. Itt van. Király, itt végig kimehetsz, onnan behúzod, Jó, és akkor igazából egy éven be tudsz ide jönni. akkor azt kipróbáljuk. Ide visszatolotok. Milyen gumi van rajta? Range Sport 3. Nem vár senki, úgyhogy addig bohóckodsz, amíg akarsz. Próbáld meg úgy, hogy ott egy full egyenes féktávot veszel, amennyire tudsz kimész, és innen be, és gyakorlatilag innen egy évből végig tudsz menni ide be. Így. Ha egy nagyon picit lassabb, hogy ne nyalja a gumit, úgy tökéletes. Kurva jó a fék. Nem tettem be a zöld. Meglepően jó a fék, inkább úgy mondom. Nem tettem be hozzá a zöld elvétét. Nagyon-nagyon sokat számít, hogy nem nehéz az autó. Jó, amúgy kezded érezni már. Meg se kottyan neki, bazd meg. Én raktam ezt. Ez most kurva jó féktáv volt, így. Nagyon sokat veszítesz azzal, úgyha így csúszik. Ha 3-mal lassabban mész és nem csúszik, azzal fél másodpercet nyersz egy-egy kanyarba. Itt is inkább egy icipicit lassabban, ha bemész, hogy ne nyúljon, hanem tapadás határon legyél. Valahogy így. Így. Itt is. Ez húzott ki, de ezt mindegy, ezt kurva jól csinálod. És itt is próbáld meg, hogy ne nyalja a gumit. És inkább az tökéletes. Sokkal gyorsabb vagy. Nem olyan játékos, nem érzed azt, hogy ott a bugi, de sokkal gyorsabb vagy. Ez is kurva jó. Már jönnek az üzemszagok. Utolérted 56-ot. Ez jó.
itt jön ki a futóműved amúgy. Fortion? Semmi izé. Semmi. Beton stabilan beáll az első lerugózásra. Izé megvan. Itt nagyon érezni. 40. Láttél valami még egy kör. 40 Ocean. 40 Ocean mész hozzá, körforgalom. Az, így szoktam körforgalom. Így mész Aha. el. Mi? Ez izé terhelés teszt volt. Kapcsolod le, mert nem tudom. Most jobb lett?